Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a borderline-ok és a kedvenc személy. Borderline személyiségzavarban szenvedők számára ez biztosan egy ismerős fogalom lesz a kedvenc személy koncepciója, de ki is valójában ez a kedvenc személy. A kedvenc személy fogalma az nagymértékben különbözik a legjobb barát fogalmától, míg egy legjobb barát az az a személy, akire számíthatunk, akit szeretünk, addig ez a kedvenc személy, ez az a valaki, akire érzelmileg függünk. Tehát sokkal több, mint egy szimpla barát. Ez az egyén, tehát a kedvenc személy, az képes meghatározni a hangulatunkat, és úgy az egész napunknak az alakulását, érzelmi validációt nyújtva számunkra, és gyakran biztonságot, megértést, érzelmi tisztánlátást biztosít számunkra ez a személy. Tehát a borderline-oknál mondhatni, hogy egy külső érzelmi szabályozó szerepét töltheti be a kedvenc személyük. Kedvenc személyük, azt fontos megjegyezni ezzel kapcsolatban, hogy bárki lehet, tehát nem kell itt most párkapcsolatra gondolni kizárólagosan, sok borderline-nak például a terapeutája a kedvenc személye. 4 különböző kapcsolati dinamikát figyelhetünk meg, általában a borderline és a kedvenc személye között. Első a hullámvasút, ez a kapcsolati típus, ez az idealizálás és a devalváció, tehát a leértékelés közötti szélsőséges ingadozásról szól. A borderline érzelmei a kedvenc személy viselkedésétől függően nagyon gyorsan változnak. Mondok erre példát, ugye ott van az idealizálás, amikor a kedvenc személy kifejezi a szeretetét, vagy figyelmet szentel a borderline-nak, akkor ő ettől, tehát a borderline nagyon boldog, szeretetnek, biztonságban érzi magát, de aztán ott van a devalváció, a leértékelés, ha a kedvenc személy az valamire nem reagál az elvárt módon, mit tudom én, például nem válaszol azonnal, vagy gyorsan egy üzenetre, akkor, vagy éppen ennek az adott személynek változik a hangneme, akkor a borderline már nagyon hirtelen vált egy másik végletbe, tehát depresszióba, szorongásba süllyedhet, vagy akár önkárosító gondolatok is megjelenhetnek nála. Ez az érzelmi hullámvasutazás rendkívül intenzív és megterhelő mindkét fél számára. Még a következőre, ez a plátói szerelem. Ebben a dinamikában a borderline az egyfajta plátói szerelmet, plátói szeretetet érezhet a kedvenc személy iránt, de fontos megjegyezni, hogy ez egy idealizált, torzított kép a kedvenc személyről, tehát pontosan ugyanúgy, ahogy egy narcisztikus is teszi, a mögöttes motivációk mások, a borderline az leginkább egy érzelmi szabályozót keres, és nagyon vágyik a mély kapcsolódásra, míg egy narcisztikus személyiségzavarban szenvedő leginkább a saját önértékelését növeli az idealizációval, tehát a saját nagyszerűségét turbozza fel, tökéletesnek a tökéletes jár, mondja ezt egy narcisztikus. A borderline-nál hogyan is néz ki ez a plátói szerelem a kedvenc személlyel? Itt van ugye az idealizálás, a kedvenc személyt ilyenkor a borderline tökéletesnek látja, és olyan tulajdonságokat tulajdonít ennek a személynek, amelyekkel valójában ez a személy nem rendelkezik. Ott van a csalódás, mivel a kedvenc személy az nem tud megfelelni ezeknek a túlzott, irreális elvárásoknak, amit a borderline ráaggat. A borderline ettől, hogy nem tud megfelelni a kedvenc személye, nagyon csalódott és konfliktusokkal tel lesz. Ez a torzítás, ez nagyfokú belső feszültséget és beteljesületlen elvárásokat eredményez a borderline-nál. A következő szakasz, dinamika, az pedig a tesztelés és a megerősítés. Ez a dinamika ez itt arról szól, hogy a borderline folyamatosan teszteli a kedvenc személyének a lojalitását, a szeretetét, ami intenzív szorongást és depressziót okozhat nála. Mondok erre példát, hogy ezt megértsd. Tehát ott van a tesztelés, borderline ilyenkor nagyon apró kis konfliktusokat generálhat, vagy szándékosan túlérzékenyen reagál egy adott dologra, valamire, hogy lássa, meddig tolhatja ki a határokat. A kedvenc személy minden egyes konfliktus után való visszatérése, az pedig megerősíti a borderline-nak azt a hitét,
hogy a kedvenc személy az valóban törődik vele, tehát kitart mellette, elfogadja őt a furcsaságaival. Ez a dinamika, ez viszont nagyon gyakran vezet a kedvenc személy úgymond elfáradásához, belefárad ebbe, és ez végül azzal jár sok esetben, hogy a kapcsolat az megszakad. A borderline az pedig ennek hatására depressziós lehet, szorongása is nagyon fokozódik. Tehát hosszú távon a kedvenc személy az nem bírja ezt az állandó tesztelgetéseket, határkitolásokat, és sok esetben feladja a kapcsolatot. Az utolsó, amit megfigyelhetünk borderline-ok és a kedvenc személy dinamikánál, az a hiányzó belső rész, tehát a hiányzó puzzle. Ez a hiányzó belső rész, kis puzzle darabnak a hiánya, az is nagyon gyakori kapcsolati dinamika a borderline személyiségzavarban szenvedők és a kedvenc személy között. Tehát ebben a dinamikában a borderline az úgy érzi, hogy a kedvenc személye az a hiányzó kis puzzle darab, ami őt teljessé teszi, vagy kiegészíti őt. Boldogság és teljesség. Amikor a borderline kedvenc személye figyelmet szentel a borderline-nak, akkor az érzelmi reakciók azok rendkívül pozitívak és intenzívek lehetnek. Megéli a borderline az érzelmi kiteljesedést, tehát a kedvenc személynek a jelenléte, figyelme az nagyon erős érzelmi kiteljesedést eredményez. A borderline úgy érzi, hogy akkor ő most teljes, boldog, biztonságban van, szerethetőnek érzi magát. Ezt az érzést, ezt az adja, hogy a kedvenc személy az érzelmi validációt és elismerést nyújt a borderline felé. Ott van ilyenkor az önbizalomnak a növekedése, tehát a kedvenc személytől kapott figyelem, szeretet növeli a borderline önbizalomát, az önértékelését, mivel hasonlóan a narcisztikusokhoz a borderline-ok is tehát rendkívül küzdenek ezzel, nagyon alacsony önértékeléssel, önbecsüléssel rendelkeznek. Ez az érzelmi támogatás segít abban, hogy magabiztosabbnak, értékesebbnek, szerethetőnek érezze magát egy borderline. Azonban nagyon gyorsan fordulhat a kocka, és üresség és bizonytalanság lehet úrrá, amikor a kedvenc személy az távol van, vagy nem figyel rá kellőképpen, az érzelmi reakciók az ilyenkor negatívak és szélsőségesek lehetnek, tehát ilyenkor a borderline érzelmi ürességet érezhet, tehát a kedvenc személy távolmaradása nagyon mély érzelmi ürességet okoz, például amikor a kedvenc személye ugye egyben a borderline-nak a terapeutája is, és a terapeuta ahhoz mondjuk elmegy nyaralni, ilyenkor a borderline az úgy érzi, hogy elveszítette a kapcsolatot azzal, ami valójában az ő kis hiányzó kis puzzle darabja, nem tud kiteljesedni, mivel ezt a kis puzzle darabot ilyenkor nem tudja magába olvasztani, nem tudja megélni, hogy teljes, hanem a hiányzó puzzle darabja, az most éppen nincs jelen az életében, és ilyenkor megfigyelhető a borderline-nál a bizonytalanság és a szorongás, tehát a kedvenc személynek a hiánya, vagy a figyelmének a hiánya, nagyon erős bizonytalanságot és szorongást vált ki. Borderline ilyenkor rögtön elkezdhet kételkedni a kapcsolat stabilitásában és a kedvenc személye szeretetében, és ez a bizonytalanság, ez nagyon súlyos szorongásokhoz vezethet egy borderline-nál. Ennek az érzelmi függésnek azonban vannak erős hatásai, nem csak a borderline számára megterhelő ez, hanem a kedvenc személy számára is nagyon megterhelőek ezek a dinamikák, bármelyik is legyen a négy közül. Állandó figyelem és érzelmi támogatásnak a szükségessége egyfajta túlzott terhet ró a kedvenc személyre, aki ennek hatására gyakran érezheti magát rendkívül kimerültnek, túlterheltnek. Az érzelmi ingadozások és a kedvenc személy iránti folyamatos igény feszültségekhez és konfliktusokhoz vezethet a kapcsolatukban. Kedvenc személy az érezheti úgy, hogy nem képes kielégíteni a borderline érzelmi szükségleteit, ez pedig gyakori félreértésekhez és vitákhoz vezethet a kapcsolatukban. Összefoglalva a borderline személyiségzavarban szenvedők számára ez a kedvenc személy koncepciója egy kulcsfontosságú érzelmi dinamika. A kedvenc személy az a személy, akire a borderline nagyon erősen érzelmileg függ, és akinek a viselkedése az jelentősen befolyásolja az érzelmi állapotát, tehát mondhatjuk úgy, hogy a kedvenc személyében egy érzelmi szabályozót keres, akivel jobban tudja stabilizálni a saját állapotát egy borderline.
Általában 4 fő kapcsolati dinamikát figyelhetünk itt meg. Ott van, mint mondtam, a hullámvasút, ott van a plátói szeretet, vagy plátói szerelem, ott van a tesztelés és a megerősítés, valamint ott van a hiányzó belső rész, a puzzle. Ez az érzelmi függőség azonban nagy terhet ró a kedvenc személyre, aki gyakran érzi magát kimerültnek, túlterheltnek, hiszen idővel tudatosul benne, hogy tulajdonképpen egy külső szabályozó szerepét tölti be a borderline életében. Az egészségesebb kapcsolatok és az érzelmi stabilitás elérése érdekében nagyon fontos a tudatosság, az önállóságnak a növelése, és természetesen a terápiás támogatásnak az igénybevétele, ugyanis a borderline személyeknél nagyon jó eredményeket tudnak elérni pszichoterápiás foglalkozásokkal. Ennyit a borderline-okról és a kedvenc személy koncepciójáról. Ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon nagyon sok videó van már, lehet valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Köszönöm a figyelmet!